Na csőváz mindenkinek is, gratulálok minden nézőnknek. De bepoppápoltat az bepoppápolta. A tanár. Eléggé szoktak, igen. Szóval gratulálok minden nézőnknek, aki írt nekem Facebookon üzenetet, hogy megy érettségizni, és ha tudjátok az eredményt és leérettségiztetek, akkor gratulál. Az tök jó dolog, hogyha leérettségizel. És mindig mik azt jön az, hogy legalább nem a Bulwörsbe kellett érettségizni. Igen, gondolj bele. Amúgy bejelentették a Bully 2-t, pontosabban betízelték a Rockstarnál, hogy ja, amúgy lehet, hogy lesz egy ilyen, hogy Bully 2. Hát jó, mondjuk 2012 vagy 2013-ban mondták, hogy lehet, hogy lesz majd egy olyan PS3 exkluzív, hogy The Agent. Ja, azt... Hallottál a mai napig bármit? Hát abból lett az Eleanor, nem? Vagy valami ilyesmi volt? Vagy a fasz se tudja? Én hát, már nem tudom. Menjünk izé. De ha igen, akkor se lett PS3 exkluzív. Hát nem. Izért nem akarom csinálni. Munkát. Menjünk ilyen izé, diák munkát. Nem tudom, ki járt a Duna Plaza, volt mindig egy ilyen hülye diák munka reklám a Duna Plaza rádiójában, hogy mindig így meló van, diákok! Mindig így mondta be a hülye csaj. És fú, ilyen kurva idegesítő volt, és évekig ment, és mindenki azon röhögött a 13. kerületben, aki oda járt, hogy milyen hülye mondja ki. Van ilyen paperboyos minijáték. Na. Amit itt tudunk majd fölvenni. Ha nem jön mi ezzel. Nem a kiderülne, hogy aki azt bemondja, az amúgy nézi a csatornát. Hát hajra, nézze. És most pont ezért fog téged meggyűlni és leiratkozni. Ez van. Most akkor el kell számítsz? Aha, tényleg. Minimum wage. Az a izény neve. Ez tök jó. Ja, tényleg arra kell most mennünk. Ha eléggé hunyorítasz, akkor Jimmy most úgy néz ki, mint egy Super Saiyan. Az nagyon kell hunyorítani. Tudod, íze a sült krumpli. Igen. Tudod, volt is azt hiszem a Burger King. A Mackie-be volt, azt hiszem. Hogy úgy nézett ki a sült krumplis doboz, mint a Goku-nak az arca. És ugye a sült krumpli meg volt a izé, a haja. Super Saiyajinként. Na igen, azt akartam mondani, hogy az az irónia, hogy tehát az a poénünkben, hogy a ruhánknak az a neve, az a fiktív neve, hogy minimál vér. Ami valahol hát szomorú, de hát... Még mindig megfogalmazhatták volna csúnyában. Ja. Van az a kifejezés, hogy wage slave. Hát ja. Hát ha belegondolsz, valahol tényleg rabszolga a munka ez, hogy ébérér, mint régen a izé. Egy viszonyítás kérdése. Tehát a jóval ezek felett lévő munkák is rabszolga munkák. Persze. Bizonyos. Jó, itt a kérdés az, hogy hova a túróba kell menni, úgyhogy most zoomoljunk be a térképre. Jó, akkor... Van idő megkerülni ezt? Remélem, jól felemegyek. Ja igen, itt van lépcső. De jó, hát akkor menjünk fel. Sőt, van itt egy izé is, ahol még több izé van. Gyerünk, Jimmy! Fuss, kemény vagy. Te vagy a új izé. Nem a fényképezőgépet vedd. Ja, itt is vagyunk már. De jó. Akkor ez egy gyors pénzszerzés volt. Ezek a deep szövegek, imádom. Jó, kaptunk hozzá a dolcsit. Mennyire minimum wage az, hogy egy pár másodperces munkáért kapsz 25 dollárt? Igen, én is pont azon gondolkoztam, hogy 25 dollár azért az rohadtul nem rossz. Én annyira szeretnék ilyen sülkumplit, meg ilyen szarságokat kikézbesíteni, tényleg ilyen két saroknyira 25 dollárért. Az mennyi forintba? Az Hát várjál, 2,80 körül van. Van vető, mint 2,80, de számoljunk 2,80-nál, és akkor legfelkerekítünk 1 dollár, akkor az... Te vagy a matekból, én buktam belőle, úgyhogy... Várjál, tehát a 10 dollár az akkor 2,800, annak a kétszerese az 5,600. Igen, 6-7000 forint, hogyha nagyon engedékenyek vagyunk. Hát ja, 6500 körül. Egy-két perces munkára, hülye vagy? Az milyen órarbér lehet, basszus? Hát megfigyelj, hogyha most megcsinálsz... És így fogok feküdni, aludni? Két-három ilyet. Most így fogok aludni, viccen? Most játék ezt komolyan gondolja? És tényleg? Úgy. Lehet, hogy nagyon kényelmes. Biztos. Te mit tudod, hogy ezt háromszor megcsinálod, na, öltözünk át, és mondjuk kuka. Havi csak 20 nap, de ez szép kis suma összejön abból. És szeretném ezt csinálni!
Még azt a hülye szerkót is felvenném, hogy őszinte legyek. Mi kell nekünk? De jó, a PS2 időszak, ez az baby. Nagyon furán nézett ki amúgy a Jimmy azzal a piros felsővel, meg a trikóval. Igen. Úgy nézett ki, mint nem tudom. Melyik? Ez kell nekem. Ja nem, nem a... Melyik a... De mi filmeztel, Mikulás úgy nézett. Jó, legyen akkor ez. Ja nem, az outfit kell nekünk? Wrestling, Halloween, Pajok, Fast Food, Red Ninja. Mi az a Red Ninja? Az milyen? Az, amit kiítottunk, az egyik, azt hiszem, az a Halloween-i cucc talán. Jó, legyen szép fehér izénk. Legyen casual, farmer, úgy. Meg a Letterman jacket. Tökéletes. Ups. Nem ez a kabát volt eddig rajtunk. Nem tudom hova tűnt. Most pont azt néztem, hogy hova tűntek azok a ruhák, amiket múltkor megvettük, és milyen faszán nézett ki. De most eltűnt. Na mindegy. Megyünk majd mindjárt tojásozni. Arra misszióra emlékszem, és nem szerettem. De előtte menjünk órára, ami remélhetőleg angol lesz, mert az egy mumus. Jimmy, please! Jó, oké, akkor nem akarsz, akkor... Jimmy próbálta meg az utolna fizikát. Majd sikerült is neki. Meghalt Chris Cornell. Soundgardenben és az Audioslave, úgyhogy RIP. Rip in pepperoni. Egy másik legendes grunge zenész hunyt el, úgyhogy... Napi szinten rettegek így, tényleg az ilyen gyerekkori kedvenc színészeknél. Jaj, ne is mondd, igen. Meg zenészeknél, hogy mikor fognak eltávozni közülünk. Tehát főleg akik így korban úgy vannak, hogy már így lassan itt az idejük. És nem úgy értem, hogy én azt rohadtul várom, csak hát az egyszer jön. Persze. Tehát például egy Arnold Schwarzeneggernél, vagy egy Steve Stallone-nél szerintem bármelyik nap jöhet a kaszás. Tehát hogy az életvitelük, főleg a Schwarzeneggernek az életvitelével csoda, hogy nem jött eddig. Tehát az, amiket tömött magával, élete során, azt hiszem, főleg aktív testépítő karrierje alatt, csoda, hogy még él. Csoda, hát elég komoly mennyiségű szintetikus anyag van a szervezetében, maradjunk annyiba. Gyakorlatilag lehet, hogy kevésbé emberi, mint a Terminátor, basznak. Az mennyire kemény, gyerekek. De a Stallone is ilyen, meg egy, hát gyakorlatilag az összes 80-as évekbeli izé. Lehet tippelni, mikor rontam el. Chuck Norris is már vagy 70, nem tudom hány éves. Mondjuk ugye kurva jól tartja magát, mondjuk jó, van 80 plastikai sebészet szerintem a mögött, de fizikailag jól tartja magát amúgy. Tehát nem egy átlag, mit tudom én, ilyen 76-78 éves szintjén van most. A izé nagyon elhagyta magát az utóbbi években, a Steven Seagal. Hát ő is már csak inkább zenél, meg Oroszországba haknizik, és meglett a kémia. Nem emlékszem, amikor a... Pedig az sem volt már tegnap, azt hiszem valami 2003-as, a 2004-es filmnek az volt a címe, hogy a fenevad gyomrában, és azzal viccelődtek, hogy el kellett volna nevezni arra, hogy a fenevad gyomra, mert olyan kövér benne a Steven Seagal. Ja, igen, egy időben nagyon meg volt hízva. Viszont a Jean-Claude Van Damme meg... Hát ugye volt az utóbbi, a legutolsó nagy lövés, az a kamionos reklám, tudod, amikor itt terpesztett. Szóval azért az, na... Not bad some. Meg van, akik így nagyon durran elhagyják magukat egy ideig, de ilyen nagyon szomorú rájuk nézni egyszerűen. És így egy pillanat másikra, hogy úgy összekapják magukat, hogy ja. Nem tudod ki, a David Hasselhoff például. Igen, határozottan. Amikor volt az a videó, amikor ott, mit tudom, ott rókázta fel a hamburger, nem tudom. Igen. De ez az abszolút mélypont legalja, tényleg, nem tudom, az ő életének, az univerzumnak a legalja. Mondta, hogy van egy bicikli, nincs. És ahhoz képest a Kung Fury-re hogy összeszedte magát? Azt hiszem. Rájött, hogy abból is tud pénzt csinálni, tehát attól is jó lesz a kedve, hogyha pénzt csinál, és ugyanazt csinál, amit az emberek szeretnének, hogy csinálna. És mondjuk, hogyha nem dolgozik. Meg hogy erre még mindig van kereslet, erre a kis retrós 80-as évekbeli... Hát mert dolga. Ahogy szokták volt mondani, és ahogy én is mondom, az utolsó faszakorszak az emberiség történelme az a 80-as évek volt, ahol a zene is, a filmművészet, a divat, minden király volt. Az volt az utolsó 80-as években.
A 90-es években, meg a 2000-es években volt mindig valami, ami szar volt. Vagy a divat, vagy a zene, jó, vagy a biztos filmek. Volt a 80-as években is, ami szar volt. Persze, nem mondom, hogy nem, csak... Ja, ubbazni, nem ezt akartam. Mindegy, Paperboy, ismert azt a játékot? Jó volt a nördös videó, a ja. Paperboy volt. Akkor betörte az ablakot az üveg a... Sok újságban. Próbálkozás kellett hozzá. De meg az a baj, hogy egy-két nagyon szerencsétlen szögből volt akkor arra a videóra lefényképezett, tehát egy-két shotnál nagyon látszódott, hogy felül a feje búbján már nagyon kopaszodik. Ja, mint én. Itt az csoda, hogy nagyon sok videójában már baseball sapkát hord. Amúgy egyszerűen, ahogy főleg, hogyha annyi pénze van, hogy simán hajbeültetés. Nincs abban semmi szégyen. Ja. Ups. Melyikkel kell? L1? Ja, és csak el kell engedni. Ja, jó, oké. Ennyi az izé miniát, nem is elkövékeztem. Akkor cső. Ez ennyi volt gyerekek, ez a minijáték. Szóval a lényeg, hogy meg kell nyomni az L1-et, becélozod Jimmyvel, és leadod az újságokat. És tönkreteszed az összes villanyoszlopot az utcába. Megesik. Ezt a hátam mögött dobtam be, azt nem tudom, azt úgy figyelte. És vigyázni kell a kutyákra, autókra, rendőrökre, UFO-kra, zombikra. De ilyenekkel én mehetne egy tehetségkutatóba inkább, és sokkal több pénzt keretne. És figyeld, 3 új előfizetőnk lett. És kaptál ennyi munkáért megint 14 dollárt. És várj, már figyeld meg, amikor el fogok menni, hun van a... Ja, tudom, angol 4, most van az angol 4. Basz meg, lehet, hogy ez a bulinak a hülye ilyen iskolai diákmunka missziói, az ilyen Amerika propaganda, így a világ szerencsétlenebb felének, hogy hát itt a hülye gyerekek a újságkiadásért ennyit keresnek, ennek a töredékét keresed a gyárba, hülye. Ja. Na, gyere a nyugatra. Nyugat is good. Minden, nem angolozunk most, hanem akkor menjünk füvet nyírni, én azt mondom. Ez egy király dolog. Szeretsz füvet nyírni? Imádok füvet nyírni. A legjobb dolog a világon. És nem jó helyre megyek. Jó helyre megyek. Ó, ott a budi. Na, múltkor is beszéltük az egyik felvételben, hogy itt igazából nem sokat ér a pénz. Tehát ezt igen, csak hogy mindent megcsináljál, azért csináld meg ezeket a missziókat. Vagy kapsz valami bónuszt hát, pénzen kívül? Nem. Tehát annyi, minden hogy... képességeket szerzel, mint ahogy... Nem, pénz meg, hogy a játékba 100%. És tök ilyen Kraftwerkes zenem, vagy nem is Kraftwerk, bocsánat, ilyen Tangerine Dream-es, ilyen space szintes zenem egy. És közben felügyelnek téged, hogy tényleg lenyírod a füvet. Tehát, hogy ezért az meg van csinálva rendesen. De elég csak az eredményt megnézni, hogy most akkor van-e fű, vagy nincs fű. Hát, de ők nagyon izé. És le is, most lezárhatnánk a munkát, de menjünk 100%-ra, hogy egy bónuszt azért ezt lőjük be. Biztos van egyszerű módja is, hogy annál, hogy én csinálom. Ugye vigyázzunk, hogy a virágokat ne darálja le, mert a virágok szépek és jók, és boldoggá teszik a... Füvet meg amúgy is mindenki utálja. Igen. Tolatni nem tudsz? Pont ezt akartam megnézni én is, de igazából annyira nem is kell tolatni, mert az rossz a tolatásból, hogy akkor hátrafelé mész. De néha az a jó, például, amikor hátrafelé kell menned. Ott teszel egy négyzettel tudok. Ah, nézettel tudok. Közel volt. Jó kis 3D-s izék. Ja, itt is van valami fű. Ja, itt nehéz itt észrevenni, hogy ott hol. Ott van még egy pici. Igen. Szóval Dolce Baby, ezt így hívják. Easy Money, nem fogom még egyszer bevágni a videót, mert bevágtam az egyik videóba az Easy Money-nak az eredetét, hogy honnél számozik az amelyem. Hogy Easy Money, mehetünk izélni. Le tudok itt esni? Jimmy, nem. Jó. Ott szerintem le tudsz ugratni. Göldeszkával. Megpróbáltok. Gyere Jimmy, kemény vagy! Lehet, hogy... Fail! Fail Army. Ne felvettem valami szart. Na jó, adjuk. Menjünk lépcsőn. Van itt zsaru? Mert kéne rendőr. Hogy rögtön órára be tudjak ilyet menni. Ilyet nincs kell mondani az ember Rockstar játékban. Nem, mert írták cseten és ez igaz. Itt van, mi? Kapjál. Úgy.
Itt tudsz orra, gyorsan órára bemenni. Jó, hogy iskolába visznek be. Igen, a nevelő intézetbe. Ja. Kapod a mérinjekciót itt. Na, jól odaérünk angol órára. Mi az, hogy it's gonna get you nowhere? Hát eljutatott engem ez a dolog az iskolába. Igen. A legjobb helyre, hogy jöttem. Soha ne így a rendőröknek. Soha nem jutsz el sehova ezzel. Hát ők is rendőrök lettek. Ők tudják. Hova kell? Azt hiszem bal oldal. Csak gyorsan oda kell futni, hogy lekérsem az órát. Ah! Villog. Bázzák lekérsem. Faszomat. Hát, nem menjünk angol órára. Mindegy, menjünk tojást dobálni, az viccesebb sokkal, nem? De... Szerintem most már nem kell a prep ruha, remélem. Nem tudom, hol kell... Nem tudom, hova lettek a ruháim. Hova lettek a ruháim? Megették a moly lepkét. Take your damn clothes off! Csak azért szereznék egy free diót, hogyha... Múltkor láttam el adóba a retro konzol csoportban, mi a legjobb retro konzol csoport Magyarországon Facebookon. Rengeteg eladó cucc van, többek között én is néha szoktam adni PS1 játékokat. Nagyon sok elégedett vevőt tudhatok magam énnek, úgyhogy tök király. Múltkor... Magadévát tetted őket. Magamévát tettem őket előről, hátulról. És múltkor a Sega Saturn-t raktak fel, de úgyhogy dobozós, úgyhogy még a japán kézikönyv, meg minden papír benne van, makulátlan állapot. Tehát tényleg olyan, mintha most vetted volna meg a boltba. És mondta, hogy basszus, a Sega Saturn egy rakás szarkózó volt, de egyszerűen annyira jól néz ki az a cucc, hogy meg megvenném. Igen, egy csomó olyan dolog van, hogy tök jó, meg tök ritka, meg tök nagy szó, hogy megvan neked, de ha már egyszer megvan, akkor mi a faszra fogod használni? Öltözzek át azért, hogy most tojást dohájak, te gyökér arcú. Jó. Akvabelészvető. Nem lettem meg múltkor? Te pedig meg kellett vennem, mert... Kérlek szépen... Az kellett. Ahhoz, hogy egyáltalán a box mérkőzést megcsináljam, ami nonsense. De... Vagy nem vettem még meg? Na minden van, most kiderül úgyis. Mindegy. Annyi pénzem van, mint a szar. Ami ilyen idősen azért az nem rossz dolog. Hát nem. 293 dolcsim van, Miki. Nekem nincs ennyi pénzem. Te ez arra bizonyíték, hogy egy átlag amerikai tínédzsernek sokkal jobb élete van. És tényleg nem vettem meg. Ha. Tényleg jól néz ki az a felső. Most az, hogy farmerban meg fehér Nike cipőben megyek, koppaszt vagyok fel azt a szart. Nem tudom miért, mert úgysem fogom ezt gyűjteni a 75-öt. School chick, fú. Szóval egyé, szó, izé. Na mindegy, bemutattuk, hogy lehet gyorsan órára jutni, de inkább ne órára menjünk, hanem lopjunk biciklit. A tolvajkergetők még lennének, akkor most biztos nagy bajba lennénk. Jaj. És szépen menjünk. Jaj, itt is volt bic. Hát... Szkúrjuk le, és menjünk tojást dobálni.